Hala. Szökbe üsd bele, balond! Szökbe üsd bele! Sokkal olyan könnyebben elfész. A tököt megszúrja a szál, akkor vigyon ott? Jó, üt menni rá. Ja! Hát hogy meg Új, oda néz, Ferikére néz. Azt nézzél. No, Vattod meg. mehet. Erre tudod meghatszolni, no. Ez egyébben. No. Azt szervezője. Nem, mert a szögbe ne üsd Köszi bele. menni. Az ő kerekes. Köszi mehettek oda fel. Hát megkérdezi a talfeledét. Hát jó, hát meg szó, meg vagy én is egy kicsit. Kicsit édes. Hallod én? Betálni. Hallod, ott voltam tavaly jógot tehát. Kicsit édes. Jó voltam én, elmentem, itt vagy négy, elálltunk. Még ott voltam, hogy nyáron. Szép nótát eredtem. Nem vattod meg. Ne én fújjon. Ne én fújjon már. No, melyiket fújod? Azt fújod, hogy... Meg, hogy is van? Elment Jóska katonán, no. Hala. Elmegy Jóska katonára, itt tornán a nagy világon, ögyégyát nem búsolja, Donatem álmodott. Elvesztettem a szemővalónkéket, a késére leszekön a szeret. Tekik a nőemből, tekik. Elvesztettem a szemővalónkéket, ott késére leszekön a szeretőre. Ez az módszal. Hát te két óta futtál el. Valanékkel kivittek a temetőbe. Hangzaros kik mondákó. De mennek a sápályáról. A kis mondán megbotikó vissza a váró. Nem megfigyelni. Lették Monaco. Ebben a sápályó. Ha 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 ha!